Sziasztok, Kovács Robi vagyok. Éppen Svédországban vonatozok, Stockholmtól lefele déli irányba, és egy Subaruért tartok, ám nem ez az autó lesz a mai videó főszereplője, de úgy gondolom, hogy elég különleges ahhoz, hogy őt is megmutassam nektek, szóval nem sokára kiderül, hogy valóban olyan ez a Subaru, mint amilyennek gondolom, illetve mint amilyennek az eladó állította. Tartsatok velem! Lehet kapok ajándékba egy macskát is a kocsihoz. Végigmértem az autót, és a bal első sárvédőn kívül mindenhol gyári a fényezése, a két hátsó sárvédő, illetve az első sárvédők alja sem rohad, szóval ez igencsak egy különleges és ritka VRX. És hogy még mi az, ami különleges benne? Ez 69.900 km van benne, és ez egy limitált verzió, 41 darabot adtak ki ebből a VRX-ből. Ha Subarut veszünk, akkor fontos megnézni, hogy mi van a kárpit mögött, itt a hátsó íveknél. Benézve remekül látszik a rozsda, illetve a rozsda kezdet, amit amúgy nem vennénk észre, hát ez le van fújva valamilyen üregvédővel, de szerencsére rozsda az nincsen. A belseje is gyönyörű, ülés szinte mint az új. Ideje elindulnom, ugyanis 300 kilométert kell vezessek Göteborg repteréhez, ahova is érkeznek a segítőim, akik majd ezt az autót fogják hazavezetni, hogy én majd a fő attrakciót tudjam épségben hazajuttatni, amit holnap reggel fogunk felvenni. Manapság annyi hulladékautó van, annyi autó nem kapja meg a megfelelő törődést, annyi autót hanyagolnak el, hogy egyszerűen egy jó állapotú autóba is már jó érzés beülni, és nem feltétlenül egy ilyen 20 éves Subarura gondolok, hanem akár egy 10 éves autóból is tök jó érzés egy újszerűt, egy jót találni, mert hát nem mondom, hogy a legtöbb, de nagyon-nagyon-nagyon sok elhanyagolt és lelakott az autók közül, és nem csak Magyarországon, külföldön is ez a tendencia. És ilyenkor, hogyha egy jó állapotú Subarut találok, az mindig rendkívül jó érzéssel tölt el, mert valahogy teljesen más feeling, teljesen más érzés vezetni, mint egy korának megfelelő állapotú, kvázi elhasznált lelakottat, és itt van ez az autó, ami több mint 20 éves, és van benne 70 000 kilométer, a belseje olyan, mint az új, tényleg nézek körbe, és egy karcot nem találok, a kormány is kopásmentes, ülés is, és szinte új szag van benne, szóval itt van ez az autó, ami, hát ez teljesen más dimenzió. Azért szeretik az emberek a régi autókat, mert olyan, mint hogy egy időkaput nyitnának meg, valahogy visszaugrunk sok évvel ezelőttre, hát ebbe az autóba végig ezt érzem. Azt érzem, hogy 2002-t írunk, és kihoztam a Subaru szalomból az új VRX-emet, mert
tényleg minden olyan, mint az új, és teljesen más érzés, és nagyon felemelő érzés vezetni. És végül megérkeztünk a fő attrakcióhoz, az autóhoz, amiért igazából jöttem. Ez az esős idő, ez tökéletesen megfelel arra, hogy hazavezessük, vagy elinduljunk hazafele, mert pont erre van kitalálva egy ilyen 400 lóerős hátsókerekes autó, ami nem más, mint a Toyota Suprának a nagy vetétársa, egy Skyline. Ezt az autót majdnem, hogy láthatlanba vettem meg, de igazából mégsem, mert legutóbb ennél a kereskedőnél vettem egy Subarut, és ezzel az autóval jött értem, és hát ez olyan mély benyomást tett rám, hogy felébresztette a birtoklási vágyat. A hang, a kinézet, meg úgy összességében, hát ez egy olyan autó, ami nem lehetett itt hagyni. Én inkább Suprás vagyok, mint Skyline-os, de azért egy ilyen megépített Skyline, hát megdobogtatja a szívemet, és manapság már sokkal inkább elérhető, illetve még sokkal inkább elérhető, mint egy 2JZ manuál Supra. Most elindulunk hazafelé, és majd ha találunk valami szárazabb és szebb részt, akkor ott még körbe videózgatom. Illetve hát egy ilyen autót nyilván menet közben is meg kell mutatni, szóval lesz majd hangpróba is, meg launch control, meg ALS remélhetőleg, hogyha sikerül aktiválni. Mert elméletileg azt is tudja, mert egy EMU írható komputer van benne, amit majd hát megpróbálok én is kicsit módosítani. Én még sose írtam ilyen vezérlőt, de elméletileg ingyen letölthető a szoftvere, és én is bele fogok tudni majd piszkálni és jól elrontani. Kezdődik a szokásos szívás, 100-tól elkezd rohadtul rázni a Skyline-nak a kormánya. Most, hogy fölmentünk autópályára, most kezdtem megtapasztalni. 120-nál meg egyszerűen szörnyű, és így 1500 km-t hazavezetni, fú, nagyon megterhelő lenne. Szóval kerestem egy közeli gumiszervizt, és eljöttem megnézetni, mi van vele. Szerintem a központosító gyűrű hiányzik előről, van rajta nyomtávszélesítő is, tehát valahol hiányzik, vagy üt a felni, vagy egyszerűen nincs ott centrírozva, nem tudom, de ezt orvosolni kéne, szóval megpróbálkozom vele. Na, úgy néz ki, minden frankó lett, még nem próbáltam ki, de került az autóra 4 darab termentesítő gyűrű, az első 2 kerék ki lett centrírozva, és szerintem ez meg fogja oldani ezt a kormányrázást, mert pont ezek a problémák szokták ezt a jelenséget okozni. Az egészért itt Svédországban kellett fizetni 900 koronát, ami olyan 28 000 forint, szóval nem túl olcsó. A gyűrűknek a darabja valami 1500 forint körül volt átszámítva, szóval az nem volt igazán drága. A munkadíj úgy látszik, hogy itt hát valamivel több, mint otthon. Szerencsére az eladó volt annyira jó fej, hogyha már így adott át nekem egy kocsit, hogy kifizette ezt a díjat, és elutalta a szerviznek, szóval nekem nem került egy forintomba se, de hát ez a minimum, azt hiszem. Szóval indulunk tovább, vagy indulok tovább, és reménykedek benne, hogy más akadály már nem fog elém gördülni.
éppen a Dániát Németországgal összekötő kompon ülünk, és haladunk. Eddig nem nagyon beszéltem a tapasztalatokról, illetve az autóról, mert bizonyára látszik a fejemen is, elég fárasztó út volt. Lazának indult, úgy terveztem mindent, hogy simán odaérjünk mindenhova, legyen szabadidő, tudjunk egy kicsit város nézni, programozni, de hát a programozás az összejött, de nem abban az értelemben, hanem az autót programoztam. Na de ne szaladjunk ennyire előre. Tegnapi úton, ugyebár ahogy elindultunk, utána kiderült, hogy ráz a kormány, akkor azt szerencsére sikerült orvosolni a gumisműhelybe, utána még ledobott egy vízcsövet, szerencsére csak egy burnoutnál dobta le, szóval egyből meg tudtam állni, és hál' Istennek viszonylag egyszerűen javítani is lehetett a hibát, de kellett csavarhúzót szerezni, hogy a bilincset meg tudjam húzni, illetve fagyálót, meg vizet is kellett valahonnan előkerítenünk, ami sikerült, de így ez a 2 gigszer, ez hát egy jó pár órás csúszást jelentett, így a laza napból lett egy este odaérünk Malmöbe nap, és semmire nem maradt idő, szóval nem úgy alakult, ahogy terveztem. Utána útközben már éreztem, hogy nem annyira jó a kocsi, már mint a program nem tökéletes. Nagyon, nagyon lagos volt, nagyon nehezen töltött, nem vette a lapot, csak fönt volt érezhető a power, ezt meg akartam nézni mindenképpen a programot, hogy mi fut rajta. EcoMaster EMU Classic komputerre van, ez egy írható komputer, amit a lengyelek gyártanak egyébként, de nagyon sokan használják, ez egy jó komputernek mondott valami, de sose írtam még ilyet, és hát egy új komputert mindig elkezdeni, mindig nehéz, mert a jelen esetben a probléma az volt, hogy nem tudtam kommunikálni vele, hiába töltöttem le a szoftvert, az USB kábelt nem ismerte fel a gépem, és szerintem egy másfél órát eltököltünk, amíg végül valahogy mindenféle drivert letöröltem, és végül nagy nehezen tudtam a laptoppal látni az ECU tartalmát, és valóban az volt, amit sejtettem, nagyon finomkodott, nagyon biztonságos gyújtásszögek és dús program. Érdekes, mert eddig egy autót se vettem úgy, hogy azt mondtam volna rá a programra, hogy igen, ezt jól megírták. Valahogy éjszakon mindenki túl biztonságosra írja a programot. Én úgy érzem, hogy a programozók nem vállalnak felelősséget, tehát megírja úgy, hogy biztos, hogy jó legyen. Az őt nem érdekli, hogy benne hagy 50-100 lóerőt, meg nagyon sok newtonmétert, meg csinál egy ilyen se füle, se farka autózhatatlan, se alul nem megy, se felül nem megy autót. Őt ez nem érdekli, ő megcsinálja, működik, nem lesz baja, nyilván, mert a határoktól annyira messze van, hogy nyilván is sose lesz baja, de az autó nem lesz jó. Egy szó mint 100, adtam neki egy pár fok gyújtás, kicsit elvettem a benzinből, mert részterhelésen is nagyon dúsra volt írva, feleslegesen dúsra, szóval kicsit programoztam vele, rajta sokkal jobb lett az autó, és most itt kompozunk, mindjárt átérünk Németországba, ahonnan reményeim szerint már laza lesz az út, de hát általában a JDM autók istene nem így szokta elrendelni, de bizakodunk a legjobban. Berlinben aludtunk tegnap éjszaka. Én még nem töltöttem el hosszabb időt Berlinbe, átutazóban voltam, de úgy igazából körülnézni eddig soha nem tudtam, és hát igencsak negatívan csalódtam benne. Berlin egy szarhely. Én nem tudom, hogy lett olyan, amilyen, de mocskos, rendezetlen, tele van graffitivel, nagyon sok a bevándorló,
és egyszerűen egy ilyen pusztulatváros képét kelti. Komolyan mondom, ritkán mondok ilyet, de Budapest ezerszer jobb hely. Budapest ezerszer tisztább, szebb, látszik, hogy jobban odafigyel a városrendezés a küllemre, és jobban rendben van tartva. Én nem értem, egy német városra eddig ezt nem tudtam elképzelni, de most már látom, hogy itt nyugaton se fenékig tejfel az élet, szóval nagy csalódás volt, bementünk a belvárosba, ettünk egy kebabot, ittunk egy pár italt, körbenéztünk, de igazából annyira nem fogott meg, főleg Svédország után hatalmas csalódás. Tehát Svédországban is van egy pár bevándorló, ott se annyira rendezett minden, mint lehetne, de azért ott látszik, hogy kézben tartják a dolgokat. Itt meg az látszik, hogy egyáltalán nem. Nagyon sok volt a csöves, a lakóautók, amiben laktak az emberek, elhagyott autók, putri házak, tényleg egyszerűen mint hogyha valahol keleten lettünk volna, Romániáról, vagy Törökországról, vagy Szerbiáról, el tudom képzelni, hogy ilyen egy város, de Németországról eddig ez számomra teljességgel elképzelhetetlen volt. Na mindegy is, túléltük, azt még többes számban beszéltem, folyamatosan többes számban vagyunk itt-ott, de ezt eddig nem említettem, én baráti társággal, öcsémmel, barátnével és két baráttal vagyunk itt, hogy ne csak egy munkaútnak tűnjön, hanem egy kicsikét szórakozzunk, bulizzunk, illetve világot is lássunk. Én általában itt szoktam ezeket az autóvásárlós tripeket tolni. Most van 1 óra vasárnap, és innen még szerintem egy laza 10 óra lesz Budapest. Szóval, hát nem mondom, hogy korán, de azt sem mondom, hogy extrém későn fogunk hazaérni. Remélhetőleg egyben és problémamentesen. Eltelt néhány hét, és egy pár dologban változott a Skyline, ami nagyon szembetűnő, illetve nem is szembetűnő, érezhető változás, az, hogy szól, mert a program nem volt az igazi, kis terhelésen nagyon el volt véve a gyújtás, kellett neki egy kis előgyújtás, a keverék alacsony terhelésen, kis terhelésen nagyon dús volt, viszont magas fordulaton, nagy terhelésen meg szegény, nem töltött eleget, és ami nagyon fura és nagyon nagy hiba volt, hogy a vészgépnek a szelepe ki volt tekerve egy fél millimétert, itt volt folyamatosan a vészgép szelepe, és emiatt nem töltött semmit a turbó, csak fönnment az autó, hát most ég és föld lett. Direkt nem vettem fel mikrofon, mielőtt megszólnátok, mert azt hiszem, hogy egy ilyen Skyline-t vezetős videóban nem az én hangom a lényeg, hanem ez. Ez 3000-es fordulat, és már él a turbó, él az autó. Visszaváltok 4-be, 3-ba, ez 3005-től. Mi ez a hang? Azt hiszem, ennél jobb elköszönés nem kell. Köszi szépen, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, dobjatok egy lájkot. Ha nem tetszett, akkor írjátok meg, hogy mi nem tetszett, illetve ha tetszett, akkor is írjátok meg, hogy mi az, amit tetszett ebbe a videóban, mit csináljak még, milyen videókat készítsek. Kövessetek engem Instagramon, meg TikTokon is, bár TikTokra csak nagyon ritkán már időm, de azért ott is megtalálható vagyok. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!